Sziasztok! Üdv egy újabb bevásárlós videóban, és ismételten egy teljes hónapot foglalok össze egybe, a szeptember hónapról van szó. A videó lehet, hogy még szeptemberben kijön, tehát így az utolsó pár napban, ugyanis az utolsó héten mentem el most bevásárolni, és úgy vásároltam, hogy szeptemberben már biztosan ne kelljen mennem többet vásárolni. Szeptember elején voltunk a metróban, azt nem vettem fel, mert ott ilyen háztartási dolgokat is vásároltunk, meg macskakaját, meg ilyeneket, de vettem természetesen élelmiszert is, és az a pár dolog, amit vettem, az lazac volt. Majdnem egy 2 kilós lazacot vettem fagyasztott garnélarákokat, amit már többször láthattatok a csatornán, olyan fajtát vettem, amin rajta van még a héja, tehát nekem kell ilyenkor mindig megpucolni, amikor előveszem, de mi ezt a fajtát nagyon szeretjük, és vettem ajvárt, sót, meg akkor azt hiszem vettem kenyeret is, és összesen, ami csak élelmiszer volt, az 16 000 forint volt. És akkor pár nappal később meg voltam is a Lidlben, úgyhogy innentől kezdve láthatjátok a Lidl heti bevásárlásokat. Ma szeptember 3-a van, és ez az első ilyen nagyobb bevásárlás a Lidlből. Mutatom is akkor, hogy miket vettem, illetve a szokásos menütervezés is meg fog történni. Kezdjük zöldség-gyümölcs szekcióval, most egész sokféle dolgot hoztam. Hát ez is szerintem ide tartozik. Vettem ezt a Bio Ginger shottot, ez fél literes. Régen is vettük már, főleg amikor jött ugye az őszi-téli időszak, akkor ilyen kis fél deciket iszogatunk belőle minden nap. Nem tudom, hogy ténylegesen mennyit segít abban, hogy ne legyünk megfázva, de viszonylag ritkán vagyunk megfázva a téli időszakban, szóval bízom benne, hogy valamit ez is hozzáad. Vettem banánt, 4 darab paradicsomot, mert 3 darab még van a hűtőben. Vettem szőlőt, ez most akciós volt, most hirtelen nem tudom, hogy ennek mi a pontos neve, de teljesen jó állapotban volt, annyi, hogy most meg fogom majd mosni, és úgy megy majd a hűtőbe. Ismételten vettem bébispenótot, 4 darab répát, ez majd fog kelleni az egyik főételhez is. Vettem 6 darab gálaalmát, nekünk ez most nagyon bevált, meg majdnem fele annyiba kerül, mint a többi alma a Lidlben. Akciósak voltak a kis fügék, úgyhogy vettem belőle 4 darabot. Nasinak így estére, sajttal, mézzel nagyon finom, és még van camembert sajtunk, úgyhogy tökéletes kis esti nasi. 2 darab uborka, 2 darab paprika, ez kifejezetten majd csak egy salátához fog kelleni. 3 darab avokádó, ezek jó kemények még, úgyhogy még jó pár nap, mire fogyasztható lesz. Vettem krumplit, 4 ilyen giga méretet, elég fura formáik voltak, vagy vannak. 4 darabot vettem, most hirtelen nem tudom, hogy ez mennyi, de szerintem több mint 1 kiló. Ismételten vettem ilyen humuszkrémet, mert még mindig nincsen csicseri borsó konzerv, úgyhogy lehet, hogy amiatt hát, hogyha nem is ma, de holnap elszaladok az Aldiba, megnézem, hogy ott lehet-e kapni, és akkor veszek egy pár konzervvel, hogy akkor legyen itthon mindenképpen, hogyha most úgy néz ki, hogy a Lidlben ez nem kapható egy jó ideje. Többen írtátok, hogy a ti Lidl-ötökben is hiányzik, nem tudom, hogy mi lehet az oka. Na mindegy. Tehát akkor húsok, vettem 2 csomaggal ebből a marha gulyásból, mert majd ilyen, hát nem gulyáslevest, meg nem is pörköltet szeretnék csinálni, hanem ilyen ragut, ami ilyen vörösboros marha ragú, és ehhez van amúgy a répa is, meg a krumpli is részben, és úgymond a 2 csomag, ami mindegyik fél kilós marha gulyás így felkockázva. Ezeket azért egy kicsit leszoktam szedni, az ilyen mocsingosabb részeket, és akkor ez így egy szép nagy adag marha ragú lesz. Akkor vettem sertésmarha darált húst, ebből majd ilyen takót szeretnék csinálni, ezért is vettem ezt a tortilla lapot, ami ez a kisebb fajta. Most voltak ilyen mexikói hetek, napok, és akkor lehetett kapni, már csak ilyen fokhagymás volt, de még ez is teljesen jó ahhoz, amit ugye szeretnék csinálni, ilyen spenótos meg paradicsomos is volt, de azért az meg szerintem nem tudom, fura lett volna. Na mindegy, szóval a fokhagymásat választottam, ebben 6 darab van, az tök jó lesz egy ebédre, vagy hát több, mint egy ebédre. És akkor vettem egész csirkecombokat, ebben 4 darab van, ez több mint 1 kiló,
persze tisztában vagyok vele, hogy a csont is ugye beleszámít, de ebből csak egy sima kis tepsis csirkét szeretnék csinálni. Bulgurral köretnek, amit vettem is, mert szerintem már nincsen egy vagy két adagra való, úgyhogy pótoltam. Tehát a lényeg, hogy ilyen bulgur lesz köretnek hozzám, meg itthon, amit találok, zöldségek, abból saláta. Köztük azért is vettem ugye a paprikát. Ezért is vettem ezt a fetasajt utánzatot. Ez az olcsóbbik fajta, mert van hát a fetasajt, illetve ez, amit nem lehet fetasajtnak hívni, attól függetlenül, hogy szinte hasonló a textúrája, meg az íze is. Akkor visszakanyarodok még ide a csirkecomb mellé. Volt ismételten ez az XXL-es kesudió, ezt vettem, akkor savanyú borkát, egy vörösbab konzervet, ez is majd a takkós, darálthúsos kombinációhoz fog menni, ahogyan a kukorica is. Csak a szokásos görög joghurt, 3 darab, egy túró, egy tojás. Ismételten vettem ezt a füstölt lazacot, ez nagyon finom volt, múltkor is így pirítóssal. Vettem 2 darabot ebből a sült sonkából, és egyet ebből a csirkemellből. Ez így felvágottak szempontjából bőven elég nekünk egész hétre, meg még mindig van egy kicsi abból a kolbászból, amit talán az előző videó végén mondtam, hogy hoztunk a nyaralásból. Úgyhogy ezeket sikerült ma venni. Mondom is, hogy mennyibe került. Tehát akkor összesen 29.311 forintot fizettem, és akkor még egyszer a menü így a következő napokra, az egyszer ez a darálthúsos, takkós, zöldséges wrap lesz majd sült csirkecomb bulgurral, illetve ez a marha ragú gulyás krumplival és répával. Érkezem akkor a következő bevásárlással. Szeptember 11-e van, ismételten a Lidlben voltam, mutatom is, hogy miket vettem, és hogy akkor ezekből mi fog készülni a héten. Kezdjük most a hús részleggel, és akkor rögtön tudom mondani szinte mindenre, hogy mi is lesz a heti menü. Vettem 2 csomag csirkeszárnyát, ebből ilyen koreai csirkeszárnyakat szeretnék csinálni. Már azt hiszem volt egyszer a csatornán, viszonylag régen. Én ilyenkor mindig 2 csomaggal veszek, ezek 700 g-os kiszerelések, de hát tudjuk jól, hogy ez a csont a nagy része, ezért is szoktam 2 csomaggal kisütni, hogy akkor bőven legyen egy evésre minimum, és max marad egy adag esetleg még estére vagy másnapra, de ez lesz az egyik menü. Ehhez vettem amúgy káposztát, meg répát is, mert csinálni szeretnék ilyen coleslaw salátát hozzá. Nem szoktunk, vagy hát nagy ritkán szoktunk krumplit kisütni, rizst egyáltalán nem, de most úgy nem kívánom, és csak így salátával szeretnénk majd fogyasztani. Vettem darált húst, ezt 2 részletben fogjuk felhasználni, ezt az 500 g-osat, ez a sertésmarha kombó. Az egyik felét azt a gyózához, húsos batyúhoz fogom felhasználni, a másik felét pedig egy tantan rámenhez. Mindegyikből, amit csinálok, tehát mind a gyóza is, meg mind a rámen is, az egy-egy adag lesz, tehát így fogom felhasználni, mert amúgy is, ha ezt a ráment csinálom, akkor általában fél csomaggal szoktam csak felhasználni, és akkor úgymond így fel lesz használva a másik fele is, és akkor nem kell lefogyasztani. Vettem egy csirkemellet, és ebből is ismételten felvágottat fogok csinálni, ami azt jelenti, hogy kifőzöm, és utána befűszerezem, és egy kicsit kisütöm. Már csináltam így múltkor is, és isteni finom lett, és most úgy vagyok vele, hogy erre szeretnék egy kicsit elkezdeni ráállni. Ez nem jelenti azt, hogy nem vettem felvágottat egyáltalán, de hogyha lehet, akkor a csirkemellet azt mostantól így csinálom, és nem felvágott formájában veszem. Akkor még ebben a sorban itt van 2 csomag zappehely, vettem 2 csomag ilyen Peacock Pure virslit, ebben ugye így 8 darab van, és akkor ez egy evésre el is fogy. Most ez akciós is volt, és ennek azért a hústartalma egy kicsit jobb, mint bármelyik másik virslinek, és akkor úgy vagyok vele, hogyha egyszer már megkívánjuk a virslit, akkor ne sajnáljam a minőséget. Még akkor is, hogyha tudom, hogy ez sem a legegészségesebb, de azért néha napján az ember megkívánja. Vettem egy fetát, és ez majd egy tésztaételhez fog kelleni, és akkor átugrok gyors zöldségrészlegre.
Vettem 2 csomagot ebből a koktél paradicsomból, vagy hát ilyen sherry fürtös paradicsomból, mert ezt a sült fetás paradicsomos tésztát szeretném majd megcsinálni. Tésztám az még mindig van itthon a kifli vásárlás óta, úgyhogy ehhez fogom a fetát meg a paradicsomot felhasználni. És akkor vettem 2 csomag szeletelt sajtot, egy gaudát, meg egy ilyen füstöltet, egy mozzarellát. Felvágottak közül vettem egy pure karajt, egy combsonkát és egy gyulai száraz kolbászt. Tehát tényleg sokkal jobban visszavettük a felvágott vásárlást. Nem jelenti azt, hogy meg fog szűnni teljesen szerintem, de már az is jó, hogyha egy kicsit mérsékeltebben fogyasztjuk ezeket az előre lecsomagolt felvágottakat. Akkor most már haladjunk itt sorba. Szokásos 3 doboz görög joghurt, meg a túró, ez a reggeli zapkásához. Vettem egy doboz tojást, olívabogyó, csemegeubi, ismételten vettem ezt a gyömbérsatot, ez nekünk nagyon ízlett, és itt is van, hogy nem kell túlzásba vinni, tehát mi szerintem még ennél is kevesebbet, hát majdnem egy felest iszunk csak minden reggel az érzésnek, hogy jó legyen. Akkor egy üveg ilyen paradicsomos szószt, paradicsompürét, 2 doboz laktózmentes tejet hoztam most, és nem hoztam zaptejet, mert most a héten inkább ez a tej fog fogyni, és akkor gondoltam, inkább ebből legyen itt 2, ez így elég lesz arra, amit terveztem, meg a kávémhoz is. Na, ilyet már nagyon régen vettünk, és nagyon szeretjük, és most úgy megláttam, és eszembe jutott, hogy hát tényleg ez most már 1000 éve nem volt a kosárban. Nem olcsó, mert ez így azt hiszem valami 1700 forint. Hát ugye ilyen kecskes sajt van benne, ebben a lében, a paprikával, de amúgy isteni finom, nagyon szeretjük. Néha napján egy ilyen is bekerül a kosárba. Vettem 4 darab almát, mert 2-3 még van itthon. Banán. Ismételten hoztam ezt a mag nélküli szőlőt, ez nagyon finom volt múltkor, és most mai napon akciós is volt, és mondom, ez akkor tökéletes így. Mint mondtam már, van itt egy káposzta, de ez nem csak a coleslawhoz fog kelleni, hanem a húsos batyúhoz is. Akkor egy ilyen trikolor, California paprikát, répa, mint említettem, egy uborka, bébispenót, most erre is teljesen rá vagyunk kattanva, hogy így a reggelikhez ezt így esszük pluszba, hogy a szendvicset csinálunk. Természetesen paradicsomot is vettem. Újhagyma, ezt szoktuk reggelire is enni, de majd a tantan rámenhez is, meg a gyózához is fog kelleni. És akkor azt hiszem körbe is értünk, igen, mert ugye itt vannak a koktélparadicsok, ezek teljes egészében fel lesznek használva majd a tésztás ételhez. Úgyhogy a mai napon ezeket vettem, mondom is akkor, hogy mennyibe került. Tehát akkor összesen 28.217 forintba került ez, és akkor csak gyorsan ismételjük el, hogy lesz egyszer egy koreai csirkeszárny, egy tantan ramen, egy húsos batyú, vagyis gyoza, illetve ez a fetás sült tészta így a következő időszakra. Úgyhogy érkezem a következő bevásárlással. Szeptember 18 van csütörtök, és egy kisebb Lidl bevásárlással jövök, mert most reggelik meg vacsora téren egy hétre gondolkodtam, viszont főétel szempontjából 2 dolog miatt mentem el most csak vásárolni, mert nem tudom még, hogy a jövő hét hogyan fog alakulni. Valószínűleg csak vasárnap tudom meg, hogy fogunk-e tudni főzni, vagy sem, és majd akkor vasárnap max elmegyek megint a boltba, csak most nem szerettem volna fölöslegesen dolgokat venni így random, ami úgy nincsen megtervezve, inkább akkor elszaladok egy pár nap múlva megint. Na de akkor a lényeg, hogy kezdem itt a fagyasztott részleggel, hogy azokat gyors berakhassam a fagyasztóba. Elfogyott a szokásos mangó áfonya kombónk, ezeket hát nem is tudom, majd ide kiírom, hogy mikor vettük utoljára, ebből is látszik, hogy ez milyen sokáig nekünk kitart, illetve vettem sült krumplit, nagyon ritkán szoktam venni, ezt szerintem akik már régóta követik a csatornát tudhatják, hogy ritkán veszek ilyenfajta fagyasztott dolgokat, viszont most szeretnék majd gyrost csinálni, és úgy döntöttem, hogy most sült krumplival fogjuk enni, meg saláta, meg hát csirke természetesen, meg egy kis öntet, na de a lényeg, hogy mi ezt a cikcakkosat, vagy nem is tudom minek mondjam, a lényeg, hogy ezt a fajta sült krumplit szeretjük nagyon. Ennek a felét szoktam ilyenkor kisütni, és akkor az bőven elég így egy evésre.
Ha már itt vagyunk, mellette itt van a saláta, ezt fogom felhasználni, meg valami kis öntetet csinálok. Húsból vettem csirkemellet, ebből lesz majd a gyrosz, illetve vettem 2 darab lapockát, mindegyik 1 kiló, majdnem 1 kiló, mert vendégek jönnek hétvégén, és ilyen tépett húsos szendvicseket szeretnénk majd csinálni. Még a múltkori vásárlásból maradt káposzta, annak a fele megmaradt, meg répa is, de ettől függetlenül vettem répát is, csinálni fogunk koszlósalátát, illetve vettem lila hagymát, és megint megcsinálom azt az ecetes lilahagyma salit, és bagettet, amiben fogjuk majd ezeket rakni, sajttal lesütve, azt majd csak szombaton fogom megvenni, hogy az friss legyen. És ha már mutattam, cheddar sajtot is vettem, mert úgy lesz majd, hogy a bagettet félbevágjuk, belerakjuk ezeket a szelet sajtokat, megy a sütőbe, és utána mehet rá a kész sült tépett húsi. Lesz róla videó, miket tettünk videóban, láthatjátok majd, hogy hogyan fog készülni. És akkor ezt a 2 ételt, mind a gyrosz, mind a lapocka, a következő 4 napban biztosan fogjuk enni, és akkor majd utána meglátjuk, hogy hogyan alakul a hét további része. Na de akkor gyorsan folytatom. Elfogyott itthon a fűszerkömény, vettem diót, mert szeretnék csinálni egy diós süteményt, vettem pár darab felvágottat, egy karajt, egy sonkát, meg egy fekete erdős sonkát, ez most így bőven elég lesz, tényleg nem szerettem volna túl sok mindent venni, meg már múltkor is rendes csirkemellből csináltam csirkemell felvágottat, és az nagyon jó volt, úgyhogy azt fogom majd folytatni legközelebb. Tehát ha megyek legközelebb a boltba, akkor biztos veszek csak emiatt csirkemellet. Akkor jött haza egy egész mozzarella, meg egy mini mozzarella golyók, ezt majd saliba szeretném felhasználni, ezt meg csak úgy reggelihez, és akkor a szokásos kombó, a görög joghurt 2 darab, mert 1 van még, illetve egy túró. Itt van 2 darab avokádó, teljesen rászoktunk erre a gyömbérsatra. 1 hét alatt el is fogy, tehát egy ilyen 5 nap alatt megisszuk, így ketten, nagyon jó. A lelkemnek jót tesz, bízom benne, hogy tényleg kicsit hozzájárul ahhoz, hogy jobb legyen az immunrendszer meg az emésztés. Sima tej, mármint hogy laktózmentes tej, és ismételten vettem egy zaptejet, vettem 4 darab almát, 3 darab van még, meg 2 banán, úgyhogy most banánt nem vettem, majd max, hogyha kell, akkor vasárnap, hogyha elszaladok megint, akkor hozok. Itt van a 3 darab répa, amit említettem, egy pár szem paradicsom, uborka, és megint vettem ezt a mag nélküli szőlőt, mert nekem ez nagyon ízlik, ezt 2 nap alatt simán betolom, és tényleg nagyon finom, ízletes is, attól függetlenül, hogy nincs benne mag, az íze is nagyon finom. Úgyhogy ez volt most ez a kisebb Lidl bevásárlás, mondom is, hogy mennyibe került. Ez most összesen 22.376 forintba kerül, de biztos vagyok benne, hogy 1 hétig ez ugye nem lesz elég kettőnknek, mindenképpen mennem kell még a boltba. Lehet, hogy úgy tervezem majd már, hogyha vasárnap megyek, akkor már az egész hétre, tehát a következő való hétre is úgy vásárolok, és akkor talán ezzel már igazából a szeptemberi bevásárlást is le tudom zárni, de akkor érkezem a következő bevásárlással. Szeptember 24-e van, és ma egy nagyobb bevásárlással érkezem, mert most úgy vagyok vele, hogy a következő 1,5 hétre terveztem ezt a bevásárlást, tehát hogy jövő hétvégén kelljen csak legközelebb menni. Úgyhogy emiatt is van az, hogy többféle húst is vettem, de ismételten mondom közben akkor, hogy mi lesz a menü. Kezdjük a húsos szekcióval. Vettem 2 csomagot ebből a csirkemell filéből, ezek ilyen 650 grammosak. Az egyikből felvágott fog készülni, a másikból pedig ilyen cukkinis, pestós, krémsajtos csirkés tészta. Már láthattátok a csatornán párszor. Van még a pestómból, amit múltkor vásároltam, és azt szeretném elhasználni, és akkor ehhez szeretem amúgy a legjobban a pestót használni. Persze szendvicshez is, de ezt a receptet nagyon szeretjük. Akkor sertésmarha vegyes darált húst vettem, ebből ilyen húspogácsa fog készülni japán stílusban, köretnek hozzá rizs lesz, rizst nem vettem, mert az van itthon, ahogyan tésztám is még mindig van a kifli vásárlás óta, illetve ehhez majd látni fogjátok, hogy vettem brokkolit is, mint zöldségköretnek. Akkor vettem csirkeszárnyat,
Ebből húsleves fog készülni, én a csirkeszárnyából szeretem a húslevest a legjobban, úgyhogy ezért is vettem ezt, meg egy-két zöldséget majd, amit látni fogtok. Vettem egy ilyen 700 g-os sertéskarajt, ezt még nem tudom, hogy ebből rizses hús lesz, vagy ilyen tarhonyás hús. Mind a kettő van itthon, mind tarhonya és mind rizs, mint mondtam, úgyhogy azt szeretnék majd csinálni. Felvágottak közül egy párat vettem, csak hogy erre a másfél hétre elég legyen. Egy ilyen sült sonka, egy combsonka, egy sertéskaraj és egy ilyen fekete erdősonka. Mint mondtam, az egyik csirkemellből felvágott lesz, úgyhogy azért is nem veszek mostanában már ilyen csirkemell felvágottakat. Egy savanyú ubi, ez fog kelleni majd az egyik reggelihez, illetve fogok csinálni gombapaprikást is, és akkor ahhoz savanyúság. Egy fekete olívabogyó, elfogyott itthon a majonéz, a szokásos, most már mondhatom, hogy szokásos gyömbérsat, meg egy tejet vettem, mert még mindig félig van a sima tej is, meg a zaptej is, úgyhogy úgy voltam vele, hogy pótlásként ez a sima tej, ez elég lesz erre a másfél hétre. Vettem egy tortillalapot, na és akkor, amit nagyon ritkán szoktatok nálam látni, az az, hogy péksütiket veszek, viszont amikor vannak ezek az akciós csomagolások, akkor körbe szoktam azért nézni, és általában mindig azt keresem, hogy mikor van kakaós csiga, és ebben azt hiszem 5 darab van, igen, mert így ez 500 forint volt ez az 5 darab. Számomra ez tökéletesen megéri, amikor megkívánok valami édeset, valami nasit délutánra a kávé mellé, akkor nagy ritkán van, hogy ilyesmit eszünk, de mint látjátok a bevásárlásokból, azért ritkán kerül ilyen a kosárba. Akkor 2 vettem a zappehelyből, mert majd szeretnék ismételten granolát is csinálni, meg nekünk ugye a reggeli zapkásához kell. Itt van a brokkoli, amiről beszéltem. Azért nem a frisset vettem, mert szerintem csak egy ilyen 4-5 nap múlva fogom megcsinálni azt a húspogácsát, és én nagyon gyakran járok pórul a friss brokkolival, hogyha nem aznap, vagy nem másnap használom fel, akkor rögtön bebarnul. Nem tudom miért, úgyhogy maradok a fagyasztottnál, az a biztos. Jó nagy adag paradicsomot, mi amúgy a paradicsomot szeretjük a legjobban reggelihez, meg néha paprika, azt is ugye vettem most, de ezért is van az, hogy ebből ilyenkor mi ez, 7, nem 5, ez most 9 darab paradicsom. Ez majd fog kelleni azért 1-2 főételhez is, de a reggelihez akkor ez így bőven elég lesz. 2 darab citrom, hogyha citromos vizet szeretnék inni, vagy ha rám jön az, hogy valamit sütnék, és citrom kell hozzá, akkor elfogyott itthon a vaj. Ezt a krémsajtot, ezt kifejezetten ehhez a cukkinis tésztához vettem, amiről beszéltem az elején, illetve 2 darab ilyen szeletelt sajtot, egy edámit és egy ementálit, meg 2 darab mozzarellát. És akkor itt van a cukkini, amit már említettem, van itt répa, meg ez a hát most fehér répa, vagy ilyen zellerszár, most hirtelen nem tudom ennek mi a neve pontosan, de amúgy nem annyira szeretem megenni, viszont a levesbe meg kell. Úgyhogy 2 répa lesz majd felhasználva meg ez a húsleveshez, a másik 2 répa meg most már rászoktunk erre, hogy ilyen délutáni nasinak előre ezeket megpucolom, vízbe rakom, és akkor nem puhulnak meg. 2 darab avokádó, retek, ilyen csomagoltam, vettem most, az egész jó áron volt, meg szép nagyok, úgyhogy úgy megtetszett. Egy túró, csak a szokásos, akkor banán 5 darab, almát egyáltalán nem vettem, meg mindig van 5 darab, most valahogy nem úgy fogytak, ahogy általában szoktak, és most feleslegesen nem akartam venni, úgyhogy így ez bőven elég lesz gyümölcs téren. Ezt most már biztos tudjátok, a banán meg az alma az, ami nálunk fogy. Szoktátok néha kérdezni, hogy ilyen szezonális gyümölcsöket, mint barack, meg szilva, meg a társai, miért nem veszek, és nem szeretjük annyira a barackot így önmagában. Szilvát is múltkor vettem, de azt is azért, hogy a sütibe rakjam. Tehát, hogyha arról van szó, hogy így napközben valamit nasolni, mert esetleg egy kicsit ránk tör az éhség, akkor mi ezt a 2 gyümölcsöt szeretjük csak szinte. Meg ugye láthattátok, hogy néha vettem szőlőt. Szóval egy krumpli, ez is még a levesbe megy, illetve mondtam, hogy gombapaprikás lesz, ehhez vettem a gombát, illetve tészta van itthon, mert még meglátom, hogy esetleg szaggatok-e nokedlit, attól függ, hogy mennyi időm lesz, meg milyen kedvem, de a lényeg, hogy mind liszt, tojás, meg tészta van itthon, és ehhez vettem tévépaprikát is 2 darabot, mármint, hogy egyet fogok ehhez felhasználni, meg
egyet majd a rizses húshoz, vagy hogyha tarhonyás húst csinálok, akkor egy ilyen California paprika mix, spenót, és akkor azt hiszem végig is mentünk mindenen, úgyhogy nekünk ez most így 1,5 hétre bőven elég lesz, mert azért még vannak dolgok a hűtőben. Mondom is akkor, hogy ez mennyibe került, és akkor le is zárhatjuk ezt a szeptemberi hónapot, mert szeptemberben már nem fogok, és nem szeretnék menni vásárolni, úgyhogy lássuk, hogy mennyit is költöttem. Tehát akkor ez az utolsó bevásárlás, ez 31.728 forint volt. Amit nem láttatok még, és az 2 Lidl bevásárlás között volt, azután a bevásárlás után, amikor vettem a lapockát, és ilyen tépett húst csináltunk, elmentem az Aldiba, mert nem találtam normális bagettet a Lidlben, amiben ezt a tépett húst bele tudtuk volna tenni, és az Aldiban vettem 7 darab bagettet, meg 2 csicseri borsó konzervet, mert, mint már sokszor mondtam, és a szeptember hónap egy nagyon jó példa arra, hogy egész szeptemberben nem volt csicseri borsó már a Lidlben, úgyhogy mindenképpen máshova kell már járjak amiatt. És az Aldiban ez a kiadás, ez egy ilyen 2700 forint volt. Szóval összesen szeptemberben 134 000 forint körül fizettem, és szerintem most már így jobban látjátok azt, tényleg jó példa erre a június-júliusi hónap is, hogy ilyen 130-140 000 forint között költünk mi egy hónapban élelmiszerekre, kettőnkre. Szerintem a jövőben ilyen havi összesítő formában nem fogom már csinálni ezeket a bevásárlásokat, inkább majd, amikor ilyen napi vlogokat csinálok, akkor úgy intézem, hogy aznap menjek el ilyen heti bevásárlásra a Lidlbe, és akkor láthatjátok, hogy miket vettem, és abból mi fog majd készülni. Nem mondtam a videó elején, de természetesen mindegyik héten, amiket mondtam menüket, a legtöbbet láthatjátok, miket ettünk videóban, vagy az ilyen tematikusabb videóimban, ezeket az ételeket, amiket készítek, a legtöbbet igyekszem mindig felvenni nektek. Remélem, hogy tetszett most ez az összesítő is, és hogyha igen, akkor megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni a videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!